Sziasztok, Joe vagyok. Ez itt a jobbkormányos Civic Coupém. Tudom, már rég láttátok. Jó régen nem jelentkeztem. November közepe óta hozzá se nyúltam autókhoz szereléstéren. Amit én akartam csinálni, ahhoz sem. Viszont most érkezett egy doboz alkatrész. Úgyhogy ezt a doboz alkatrészesen mutatom nektek. Aztán elviszem, lemosom az autót, aztán nekiállok szétkapni. Majd mutatom, hogy mit csinálunk. Oda jöttem ide a kis műhelybe, de azt mutattam, hogy van egy gyönyörű szép új présem. Azt ugye megvettem, mert sok futóműves cuccot tervezek 2026-ra. Úgyhogy nézzük, hogy mi lakik ebbe a dobozba. Ó, íz is van benne. Motorsport feliratú cucc, ez a Ginahoz van, de mindjárt ezt is megmutatom. A Gina, de elszólom, amit FRT-zni készítek föl. Na, de akkor kezdjük. A Rozinak a cuccaival. Alsó trapéz, 2 darab. Ez az egyik célja, hogy lerángassam a futóművet róla, mert legutóbb csaltam, és Ginának a jobb első csonkáványát tettem bele, mert nem volt éppen itthon alsó trapéz. Úgyhogy másik oldalon is láttam, hogy szakadt már a gumi egy év után, egy év használat után, úgyhogy most kap 2-t, és visszakapja az eredeti csonkáványát. Nézzük, mi van még. Ezek csak ilyen behúzhatós tasakok, amikor valaki ilyenbe küld valamit, azt mindig elrakom. Oké, a futómű munkához 2 tengelycsonkanya, amire szükségünk van még. Azt mondja, na ezek eredeti gyári Honda mi ez? Lentkerékbe való stiftek, amik beszabályozzák, hogy hol van a kuplungnak a helyen. Ezek kifogytak nekem, úgyhogy most rendeltem belőle 10 darabot. Utolsókat felhasználtam valamikor tavaly nyáron. 21 olajcserém, Castrol 1040, Blueprint olajszűrő, Blueprint levegőszűrő, Blueprint pollenszűrő, és ami a legfontosabb, egy Blueprint kuplung készlet. Mert ugye a legnagyobb bajom Rozikámmal az, hogy a hátsó főtengely simmering ereszti az olajat. Na most itt nincs simmering, mert a simmering az ebbe a dobozba van. Itt a többi cucc között ez így a normál készlet. Ez lesz az. Igen, nem mutatom ezt. Meg itt a mindenféle cuccok, amiket tartok itthon, hogy Hondát tudjak javítani. Van belőle 2. Egyébként ez itt mind Honda alkatrész. Az is ott mind Honda alkatrész. Ez itt nem Honda alkatrész. Ez versenyautó alkatrész, majd azt is megy bele a Delsolban. Na, tehát itt van egy hátsó főtengely simmering, Victor Reint márkájú. Legutóbb szereltem gyári Hondát, és valahogy nem tetszett, úgyhogy nem volt rá azóta panasz, tehát ez is már fél éve volt. Nem volt rá panasz a havertól, de most magamnak egy ilyen Victor Reint szerelek. Egy, mert 3000 forint, nem pedig 16. 2, meg akarom próbálni, hogy valóban működik-e ez, vagy tényleg csak a Honda jó, és ezt inkább saját magamon tesztelem, mint bármelyik haverom kocsiján. Na, van még akkor egy komplett kuplung szettünk. Was ist das ist? Na mindegy. Kuplungtárcsa. Szerkezet. És kinyomó csapágy. A Blueprintet szeretem szerelni, mert általában, tehát nem voltam még, hogy ebbe csalódjak. Bármit is szereltem, Blueprintet, az nekem bevált. Nyáron szereltem Look kuplungot, például ott nem tetszett a kinyomó csapágy. Valahogy olyan zörgős volt
alapból. És erre kíváncsi leszek, hogyha ezt szerelem. Ja, és nagyon fontos. Szóval hova a francba tettem? Ott van. Ez is itt, mint Honda alkatrész, az a Gina-nak a fékjei. Ezeket terveztem, hogy megcsinálom a télen. Szerintem sikerült? Nem, annyira nem működök télen, hogy szinte semmit nem csináltam. De ami nekem kell most, még az ez. Az ő. Ugye, ez egy gyári Honda 212-es lentkerék. Ezt én felszabályoztattam tavaly, és ez fog belemenni az autóba a jelenleg benne lévő helyet. Ott a csapágy is hozzá, a nyeles tengely támcsapágy, elvileg ez ugyanazt tudja, mint a gyári, ami benne van, csak annyi, hogy ez szépen frissen föl lett szabályozva, lehet húzva egyenesre. És így van, akkor nem azt kell elvinnem majd szabályoztatnom, csak simán beledobom ezt a lentkereket, és működőképes az autó rögtön. Tehát nem kell egy napot várnom arra, hogy felszabályozzák, jobb esetben egy napot, rosszabb esetben egy hetet. Na, ezek fognak most bemenni az autóba. Ott áll, elmegyek, lemosom, először azzal kezdek, és akkor utána folyt. Jaj, nem, mindjárt mutatom ezeket is. Na, vágjunk egyet, és akkor... Na, ez Gina-nak versenyautó alkatrész. M2 Performance Equipment. Na, ez az érdekes anyag, ugye? Gina Delso ültetve lesz, és amúgy is ültetve volt, és érezhető volt egy bump steer nevű jelenség, tehát ez berugózásnál elhúzza a kormányt, tehát a kormány összekötte az ültetés miatt nem a gyári helyén csatlakozik, a gyári síkban csatlakozik a csontkálványra, és ennek a kiküszöbölésére léteznek ilyen módosított méretű alsó talpas gömbfelek, amiben az egész csontkálvány följebb pozícionálja, hogy a kormány összekötő megfelelő síkban érje el a csontkálványt. Nagyon jó, hogy itt van mellette. Ezeket ki is bontom nektek, na, mutatom. Tehát itt van egymás mellett, meg is mutatom. Ez egy gyári specifikáció blueprint, ez az M2 Sport, és látjátok, hogy mennyivel magasabb. Ez fogja rendesen helyre tenni a futómű geometriát a kormány összekötőnél, és ezért vásároltam azt, hogy az ültetett versenyautó lesz, elől kajoba, hátul Bilstein gátlók, és egy Eibach ültetőszet lesz körbe, ugye ez lesz a Delso versenyautón, FR10-t csinálok, és így gyönyörű szépen látszik a méretkülönbség a két alkatrész között. Na, ezt akartam én megmutatni. Szerintem más most nem jött a Delsolhoz, de lassan elkezdem összerakni a futóművét annak az autónak, meg ugye visszakapja a saját csontkálványát, mert majd mutatom, de ha leszettem a Roziról a csontkálványt, ami most fönt van rajta jobb belső, mert ez a Gina-é, nincs geometriában különbség a kettő között, egyedül egy furat különbség van. Ugye az ABS-es volt a Delsol, a Civic az pedig nem ABS-es, tehát ennyi a különbség a két csontkálvány között, egy ABS konzol felfogató furat, ami különbség van. De vissza fogja kapni Rozi az eredetiét, már csak azért is, mert azon a koszvédő pajzs az jó állapotban van, a Gina-én meg nincs jó állapotban, le is szedem a maradékot majd róla, mert versenyautóra az nem kell. Ezért visszakapja Rozi, és kap két új alsó talpast. Na, esek neki dolgozok, nem pofázok többet, és akkor mutatom, hogy mit hogyan csináljak. Tehát kiborítjuk a futóművet Roziból, meg a váltót leszedjük, kuplungot lehúzzuk, lentkereket lehúzzuk, és na, közben másnap lett, lepucoltam a kocsit autómosóba, aztán kezdem leszedni a futóművet. Nem fogom azt túlságosan részletezni, ilyet már láttatok egy párszor, hogy levettem a futóművet, úgyhogy onnan folytatom, hogy ha nem van minden, és akkor mutatom majd, hogy néz ki a rossz hátsó főtengely szimmering. Na, itt vagyunk benne a műhelyben, levettem a csontkálványokat, és akkor mutatom, hogy ez volt most fönn. Ez a Gina-é, tehát a Delso alapvetőleg, és ugye ezen volt egy jó alsó gömbfej, amikor ezen tönkrement. Tehát jobban látszik. Ez hibátlan csontkálvány, jó gömbfejjel. Szóval ugye tavaly
amikor ősszel levettem róla, ez volt a rossz. És láttam, hogy a másik oldalon is rossz már, tehát ott is szakadt már a gumi. És ugye ez volt eredetileg a Rosier. Annyi a különbség a két csonkávány között, hogy a Del Sol-én ott van egy plusz furat, ami az ABS szenzornak a tartója, azon ott nincs olyan plusz furat. Azt hiszem. Ja, meg az a kettő, az is az ABS-hez való. Tehát ez a 3 furat, ami különbség van a két csonk között, amúgy teljesen az. Ugyanolyan gömbfej is kell vele. Úgyhogy ezt beviszem. Ez a Del Sol, ez majd kapja a versenygömbfejeket, amiket mutattam korábban. Ez pedig kap egy zsírúj szett, teljesen gyári gömbfejet, és itt a másik oldala. Szintén Rosier. Ugyanúgy szakadt a gömbfej, de maga a gömbfej az még elég feszes, az még, hát már szerintem túl feszes is, mert ezt már tudnom kéne mozgatni így. Tehát akkor már ez is rossz volt. Ups. Ja. Hát ennél jobban kéne mozogni ennek a gömbfejnek, maradjunk annyiban. Igen, tehát már ez is meg volt dögölve. Ja, tehát ez a kettő most kap 2 új gyári gömbfejet, azt visszakapja Gina, és akkor megy vissza a Rosinak az eredeti csonkáványa. Már azért is szerettem volna visszatenni az eredeti csonkáványát, mert látjátok, hogy a Del Sol, ott ez a porvédő, ez már eléggé szakadt, míg a Rosien ez tökéletes. És azért ez egy kicsit bassza a kényszerességemet, hogy nem volt a Rosin teljes a porvédő. Na, szedem szét tovább, kipattintom a féltengelyeket, szedem le alul a váltórudazatot, sőt a kipufogónak a középrészét is leveszem, mert ott a landaszondát cserélni akarom, csak ott a helyét meg kell igazítani. Úgyhogy ezzel folytatom, majd fölveszlek való benteket, és mutatom, hogy mit alkot. Na, el kellett mennem venni szerszámot, nem találom a kiütőimet rendesen, azok megvannak, de volt egy külön, ami a váltórudazat csapszegének kiütője volt. Most ezek között valamelyik közül jó lesz valamelyik. Bemászok vissza a kocsiba, de el kellett mennem elugorni, venni egy ilyet. Még jó, hogy volt. Na, mutatom, hogy melyik az a csapszeg, amivel gecimót szenvedek, és nem véletlenül nevezik az amerikai kollégák azt bitch pinnek. Szóval mindjárt bemászok a kocsiba, és akkor mutatom nektek, hogy mi az, amivel szív. Na, vesszük. Tehát itt a váltórudazat, ugye ez a 2 rúd van, ez egy stabilizáló rúd, ez pedig maga, ami a fokozatváltót kapcsolja. Ott lehúzzuk ezt a... hát teszem a másik kezembe a kamerát. Tehát lehúzzuk ezt a műanyag gumiharangot, és ott van mögötte egy ilyen kis, nem tudom miért nevezem, egy ilyen kis gyűrű, ami közre fogja ezt, és alatta ott van ez a csapszeg, amit ki kell ütni. És hogyha az nincs megfelelő méretű szerszámod, akkor nagyon fogsz szopni. Na, megpróbálom megmutatni, hogy kicsapdosom onnan, de szerintem nem fog sikerülni. Úgyhogy püfölöm már egy ideje. Most indult el. Közelítsél csak oda. Most indult el az a trágyaszar. Az egészatosan erőre kevernem, hogy az kijöjjön onnan. Lehet egyébként kapni ilyen gyári Hondát, 6 millis, jól emlékszem, de az kegyetlen. De egyébként nem is értem, mi a szarész szorul rá ez ennyire. Na, ő az a rohadék, aki nem jön ki. Utána már csak egy 12-es csavar, ami kijön abból. De vissza is tettem a helyére, és akkor a rudazat az gyakorlatilag itt van. Szóval föltámasztottam, ez meg itt lógicsál addig. Ja, na, mi a következő? Ami látjátok, hogy miért csinálom, tehát olyan szinten folyik az olaj, ott a váltó és a motor találkozáson, az biztos vagyok benne, hogy az a hátsó főtengely szimmering. És hát ugye ezt a váltót most ledobjuk innen. Na, következő. Ott tartunk, hogy a féltengelyeket ki akarom pattintani.
Ezzel hozok egy csavarhúzót, és akkor ezt kipattintjuk onnan. Na, jön szét a cucc. Levettem gyorsan a szívócsövet és az airboxot. Már látszik a sebességváltó, amit elkezdünk szépen leszedni. Ja. Elkezdem széthúzogatni a csatlakozókat. Van pár 10-es csavar, amit ki kell szedni. Ez, nem tudom, hogy ez itt mi volt egykoron, de nem hiszem, hogy nagy jelentősége van, mert nem szólt érte az autó, hogy baja van. És leszedjük a önindítót, azt ott, ha rá közelít, igen. Le kell szednünk azt a tartót, az ugye a kuplungé, és le kell szednünk a kuplung munkahengert, tehát azért van mit szétcsavarozni. Amúgy nagyjából úgy hozzá lehet férni mindenhez. Tehát én azért szeretem ezeket a hondákat szerelni, mert egészen normális. Nem is azt mondom, hogy óriási tér van, de azért mindenhez hozzáférni, és mindenhez szerelhető. Jó. Na, szépen húzogatom szét a cuccot. Na, jön szét a cucc. Levettem gyorsan a szívócsövet és az airboxot. Már látszik a sebességváltó, amit elkezdünk szépen leszedni. Ja. Elkezdem széthúzogatni a csatlakozókat. Van pár 10-es csavar, amit ki kell szedni. Ez, nem tudom, hogy ez itt mi volt egykoron, de nem hiszem, hogy nagy jelentősége van, mert nem szólt érte az autó, hogy baja van. És leszedjük a önindítót, azt ott, ha rá közelít, igen. Le kell szednünk azt a tartót, az ugye a kuplungé, és le kell szednünk a kuplung munkahengert, tehát azért van mit szétcsavarozni. Amúgy nagyjából úgy hozzá lehet férni mindenhez. Tehát én azért szeretem ezeket a hondákat szerelni, mert egészen normális. Nem is azt mondom, hogy óriási tér van, de azért mindenhez hozzáférni, és mindenhez szerelhető. Jó. Na, szépen húzogatom szét a cuccot. Na, most tartunk ott, hogy minden olyasmi el van távolítva, aminek el kell távolítva, hogy legyen. Ott a fékmunkahenger is, azt így egyszerűen félre lehet tenni. Ott leoldod azt a kis kis tartót hozzá, meg a két csavart ott, és így félre lehet tenni. A gumia ide van már félretéve a cuccaihoz, ugye le van szedve a önindító. Gyakorlatilag ott tartunk, hogy el kell oldani a csavarokat, a váltó és a motor közötti csavarokat, és a váltótartó bakot, meg azokat, és akkor jöhet le a motor marad benne, jöhet le a váltó. Ez a vacak, ez meg márkás cucc volt, T1 Spec, ezek ilyen márkás cuccok, emelkedett az autó értéke. Na, elkezdem lecsavarozni a cuccokat róla, aztán onnan folytatjuk. Szerintem onnan folytatjuk, hogy lent van a váltó. Na, lent van a váltó. Ezt is kivettem már, mert megint nincs rajtam kesztyű. Természetesen kap egy új kinyomócsapágyat. Ezt eltakarítjuk, illetve más nem is akartam ezzel kezdeni. Kap egy tisztítást, és ennyi. Mehet vissza majd a helyére. Ott van a kuplung, és a lentkerék az még rajta, és mutatom, ha leszettem. Na, lent van a kuplung, és a lentkerék is. És látjátok, hogy ez már nem gyári simmering, ami ott benne van. És látjátok, hogy tök olaj minden. És ott rossz is az a simmering. Illetve az olajteknek a tömítése még mocskosú kérdéses. Lehet, hogy le kell szednem azt a teknőt is. Csak az még nagyobb munka, viszont azt már a kuplung fölrakása után meg tudom csinálni. Csak le kell vennem hozzá kipufogót. Na. Megnézzük először, azt kipiszkáljuk ezt a simmeringet, és utána folytatjuk, de innen jött az olaj bizony. Az olajfolyás, ahogy sejtettem. Na. Vajon milyen márkájú lehet ez?
Nem látszik rajta. Ugye följövök és megmutatom a izét. De ott is van baj. Nézzétek csak. A gyújtás elosztó. Na, azt is le kell majd szervizelnünk. Ugye van benne egy gyógygyűrű, illetve van egy simmering. Na majd azt később megmutatom, hogy az hogy kell. Sőt, már van is egy videó róla a csatornán, mert a Del Solét megcsináltam. Na, most jön az, hogy kivesszük ezt a simmeringet. Először megmutatom kuplungot, meg a lentkereket. Semmi extra igazából, tehát normális kopás, ami rajta van, pár égésnyom, ilyesmi, de alapvetően ez a kuplungot, vagy ezt a lentkereket ezt így vissza lehetne szerelni. Ez is jó. Nyilván nem fogom visszaszerelni. A kuplung, ez is még bőven használható lett volna. Hát azért tehát megett azért jobbát, de ez még elment volna azért egy pár ezer kilométert. Daikin Clutch, Made in USA, beszarsz. Kuplung szerkezet. Van rajta kopás, de nem vészes, még ez is használható lett volna. Ez már elég rossz itt. Daikin Clutch. Nem rossz. No. Tehát ezek alapvetően még használhatóak lennének, de van hozzá új szettem, úgyhogy azt tesszük bele. Jó, kipiszkálom azt a simmeringet és mutatom. Na, itt a lentkerék, újra szabályozott, ezt ugye tavaly nyáron csináltattam, és ott van a gyári, ami kijött belőle, ez a kettő, ez tök ugyanaz, kérem. Egyedül ebből hiányoznak ezek a stiftek, ezek gyári Honda cuccok, ott van egy gyári szám is rajta, hogyha valaki ilyet akar, lehet kapni. Tudom én, azt hiszem talán fél euró darabja, tehát valamilyen 500, ennyi az euró, 200 forint darabja, valami ilyesmi az ára. Na, ezeket most beteszem, kipucolom a furatokat, és helyre teszem, hát itt látszik, hogy ezek azok, amik nincsenek benne, ezeket szabályozáshoz ki kellett venni, és azokat már nem használtam fel újra, hanem vettem helyette újat. Na, ezeket most beteszem, közben el is kezdett esni az eső, úgyhogy lehet, hogy én be is húzok mára, még ezt megcsinálom, ezt a lentkereket, mert még ki se vettem a tömítést, még azt is lehet megcsinálom. Bár most itt a tető alatt még jó, ha nem kezd el nagyon esni. Na, meglátom, hogy mennyire haladtam még. Na, még ezt meg akartam mutatni, hogy ez a új kuplung tárcsa. Én ezt a Blueprint márkájút használom. Ezeket szeretem. Ezek általában jó minőségűek. Mutatom. Megpróbálom így megmutatni. Ne dőljél föl. Tehát az ott a régi, hogy olyan hihetetlen nagy különbség, nem is tudom, hogy látszik, így látszik. Nincs a kopórétegben, tehát a régin is még van egy elég jó kopóréteg. Alapvetően, ha nem lenne új szettem, akkor simán visszaszerelném. Semmi baja. Még nagyon sokat elmegy. Na mindegy, van új szettem, tehát megkapja az új szettet, ez pedig maradt tartalékban, mert ilyet nem dobok ki még. Tehát ha valami nagyon hirtelen, sürgősen valakinek kell egy ilyet szerelnem, akkor legyen tartalékba. Én szerkezetet se dobom ki, egyedül a kinyomó csapágy, amit ki fogok dobni róla, mert az nem tetszett már, amilyen állapotban van. Majd letisztítom és megmutatom azt is, de most tényleg szedem ki azt a simmeringet onnan, mert leszakad az ég, aztán itt vagyok kinn a tető alatt. Nem sokára jön oda erre a placra egy 4 méter x 6 méteres mobil garázs, akkor már könnyebb lesz az élet. Na, kijött belőle. Nincs rajta semmilyen jelzés, nem láttam, hogy milyen gyártmány lenne. Az biztos, hogy hihetetlenül el van keményedve, el van törödezve, el van repedezve már belül. Elég nehezen is jött le, tehát szenvedős volt a történet, de lejött. Ez az alsó része volt alapvetően sérült itt. Ez ott.
emiatt folyt belőle az olaj. Most kap egy ilyen Victor Reigns típusút, megnézzük, hogy ez mit tud. De ez se gyári volt már. Hát az új Simmering az bent van már a helyén. Teljesen őszintén nem tetszett, mert nagyon könnyen bement a helyére. Nagyon-nagyon könnyen becsusszant. Nem szoktak ezek ilyen könnyen bemenni. Na majd kíváncsi vagyok, hogy jó lesz ez. Nem, akkor cserélünk még egyszer. Idő, mint a tenger. Hál' Istennek megcsinálom magamnak, úgyhogy kísérletezzünk. Nem tudom. Kiderül. Idő megmondja. Na. Hát sehogy nem tudom ezt a videózni rendesen. Vissza van téve már a lentkerék, nincs még lehúzva, most fogom lehúzni. A szokásos kis trükköm, ezt nyáron is mutattam, hogy így szoktam lehúzni. Annyi, hogy ez piros menetrögzítő és 120 Newton. Ez így ennyike. Lehúzgálom, aztán esik ez a nyomorult eső, de most még nem esik be ide a tetővel, úgyhogy most még tök jó vagyok. Még dolgozgatok, amíg ez nem erősödik. Na ugye, megpucoltam a lentkereket féktisztítóval, mehet föl rá a kuplungtárcs és a szerkezet. Olyan kényelmes helyzetben vagyok, hogy van hozzá rendes központozó szerszámom. Tehát most annyi, hogy még ezeket a csavarokat beleteszem, kézzel lehúzom, és utána megy 26 Nm-re. Meghatározott sorrendbe. Ezt a sorrendet mutattam a nyári videóba, úgyhogy most nem fogom részletezni. Jó, fönt van minden, le van húzva minden. Jöhet ki a központozó cucc. Ennyi az egész. És gyakorlatilag mehet vissza a sebváltó. Jó, nyilván föltesszük rá most az új kinyomó csapályat, csak előtte letakarítjuk. Na, nézzük csak. Ez volt benne. Ez a kinyomó csapály. Ennek már az igen csak hangja van. Ez kuka. Hát hogy milyen gyártás. Japán. Csak az van rajta, hogy Japán. Itt az új. Na, de még egy kicsit megsikálom ezt. Na, kitakarítottam, amennyire ki kellett. Lezsíroztam, megkapta az új kinyomócsapágyat. A kuplungvillát is lezsíroztam, ahol kellett. Amúgy más takarítás ezen nem igazán lesz. Megnéztem, ez a Simmering, ezt én tettem be, ez teljesen jó. Túloldalon szintén teljesen jó. Úgyhogy ez a váltó, az megy vissza. Mutatom, ha vissza. Na, vagy egy jó 2 héttel később van már. Most olyan február 9-e lehet, ha minden igaz. Vissza van szerelve a váltó. Most nemrég dobtam vissza. A sallangok még nincsenek visszaszerelve. Ezeket fogom most visszatenni. Vannak még dobozba, amiket vissza kell pakolnom. No. Lényeg az, hogy megint mocskos szalidő van, és az elmúlt 2 hétben is mocskos szalidő volt. Nem igazán tudtam dolgozni. Ha esik, fúj, meg ilyesmi, akkor nem tudok. Na, a lényeg az, hogy ez vissza van téve, és elkezdem az apróságokat is visszatenni rá. Alul is kell változatot visszatenni, minden ilyesmit. Ki is akartam takarítani, de most még ehhez túl hideg van. Majd nyáron úgy ledobom a légszűrőházat, meg a cuccait, és akkor kap egy alapos motormosást, kis kozmetikát, mert ilyen 5 fokok vannak most, és az autó nem is, de én azért fázok ilyen időbe pocsálni. Na, rakom vissza, és akkor mutatom, hogy milyen lett a vége. Aztán meg még a futómű lent van, az még ott pihen. A futómű szétkapva a csonkok, azokat mi meg kell csinálni, azt meg akarom mutatni a alsó gömbfejeket, hogy megcsinálom. De így most így hirtelen, most így ennyi van ezzel. Vagy ilyen hidegben vissza is dobtam ezt a váltót, nem tudtam vele, nem tudtam közben filmezni. Tehát ilyen csöpögött az eső, akkor még hó is volt, minden is volt itt. Na, jó, meg betettem már az új olajszűrőt, meg föl kell töltenem olajjal a váltót. Ezek vannak még. Olajcsere is lesz, ugye, motorból még nem szedtem az olajat, csak a váltót cseréltem. Szűrőt cseréltem. Ja, meg ezt akarom kicserélni még. Ezt szerzek egy új ilyen csövet, mert az nem tetszik, hogy ez itt szét lett vágva, és beletéve ez a szenzorfoglalat. Ebből majd szerzek egy új csövet, mert
ebben nem kell külön hőmérsékletszenzor, mert ez az autó az életében nem melegedett még meg. Csak tökéletesen működik a termosztát rajta. Tehát én ezt nem akarom, hogy itt legyen, bár nincs panasz rá, tehát nem csöpög, nem folyik, nincs baja. De jobban szeretem a gyári megoldásokat az ilyenből. Meg szerintem nyáron át is fagyálózom, mert most piros löty van benne, és ebbe kék löty kell. Igazából tök mindegy, alublokkoshoz való legyen, csak szeretem, hogyha gyári a történet, vagy gyári közeli. Na, csavarozok. Na gyerekek, behúzottam ide a kis műhelybe. Kapcsoltam egy kis fűtés, mert meg ilyen 0-1 fok körül lehet kint. Ott áll kint a Rozi. Váltó, meg a összes többi össze van pakolva, olajok le vannak cserélve. Most jön az a két első csonkálvány, és ezeket az alsó gömbfejeket fogjuk cserélni. Hát ők nem váltak be. Mind a kettőt kikapom, és mehet bele az új. És akkor az is mehet vissza az autóra, és akkor vissza tudjuk tenni a földre, és akkor tudok vele menni. Na, kicsapdostam belőlük, elég kemény volt, nem akart kijönni. Úgyhogy ki kellett vennem a nagy csatúba beletenni, aztán erősebb fizikai kényszert alkalmazva azért megtörtént, hogy kijött. Úgyhogy ezt is megdrótozom egy kicsit, megtisztítom, és utána megy bele a két új behúzó szerszámmal. Na, és akkor az egyik az már benne is, még a zégergyűrűt fölteszem ma hozzá megfelelő fogom, és akkor gyakorlatilag ennyi, ez mehet be. A másik összerakom. Ugye mutattam már ilyet, hogy húzom be. Nyáron volt a videó, amikor a zöld színűnek összeraktam az elejét. Abban láthatjátok, hogy húzok be egy ilyet, vagy lehet, hogy most is lefilmezem, még nem tudom. Ezt meg csak addig ide, hogy el ne tűnjön, amíg felszerelem. És akkor kiérem jöhet a következő. Annyit, hogy ezeket majd egy drótoztam, megtisztítottam, hogy könnyen belemenjen a cucc. Nem is tudom, hogy honnan filmezzelek. Innen filmezzelek. Jó lesz az. Kész van, csak közben földölt a kamera. Fuck me. No, és akkor ez így fönn is van. Ugyanúgy megy rá vissza az égergyűrű, anya, sarszeg, és akkor viszem ki, és akkor rakom fel. Na srácok, beütöm a Roziba
Fő van nyitva eleje, valami nem egészséges. Hallgassátok csak. Benyomtam a kuplungot, és ilyen zakatoló hangja van. Elengedem, megszűnik. Valami még nyikorog a háttérben, de ez ettől függetlenül. Kuplung be, kuplung ki, kuplung be, kuplung ki. Betettem egyesbe. Jó, valami nyikorog, de más nem hallok. Viszont ha a kuplung be van nyomva, nagyon nem jó a hangja. Na mindegy, ezt a videót most én itt abba hagyom. Azt hittem, hogy először a motornak van valami baja. Ez a nyikorgás, nem tudom mi, ezt ki kell nyomoznom még. Azt hittem először, hogy a motornak van valami baja, hogy csapágyas vagy valami, mert olyan hangja volt, amikor benyomott kuplungnál elindítottam. De nem az. Tehát itt szerintem új kuplung, új, minden új rajta, kinyomó csapágy új rajta. A váltóban nem volt belenyúlva, tehát a váltó lehet rossz. Annak lehet hangja a csapágyainak. Nem tudom mi, el fogom vinni próbakörre, megnézzük, hogy ott hogy mit csinál, és én most befejezem ezt a videót, tehát azt majd a következő videókban láthatjátok, hogy mire jutottam ezzel. Nem örülök neki, tehát abszolút nem örülök neki, mert nem is az, hogy drága az alkatrész, csak nincs kedvem még egyszer leszedni azt a váltót. Pedig le fog kelleni. Tehát én úgy érzem, hogy ez a váltó ez rossz lesz. Pontosabban nem rossz, de hangja az van. Meg drága történet. Tehát 10 000 forint egy liter váltóolaj bele, és 2 liter kell. Tehát az ugye nem gazdaságos kategória. Na, Joe voltam. Ha tetszett, iratkozzatok föl, nagyon kéne még a feliratkozó. Gyűjtöm őket. Most már kezd kitavaszodni, most már február 13-a péntek van, péntek 13, gyönyörű szép napsütés. Kicsit szelesebb, mint ahogy szeretem, de a lényeg az, hogy most már tudok dolgozgatni az autókon, bár jövő héten még mond egy pár nap rohadt hideget, de itt kezdődik nekem a szezon lassan, csinálgatom az autóimat. Szegény csinálhoz hozzá se nyúltam egész télen, szinte, alig valamit. Hát olyan keménytelünk volt, mint már régen. Ja, ezen kívül Mazdikán is lassan dolgozni kell egy sort. Nem SOS semmi se rajta, de én hallom, hogy a kerékcsapágy az lassan cserés lesz. De sem van présem, úgyhogy azt meg tudom majd csinálni. Úgyhogy lesz itt content bőven, de most először Rozit akarom megcsinálni, hogy tudjam élvezni ezt a kis autót, mert nagyon szeretem vezetni ezt a kis jogkormányos kupét. Na, de akkor Joe voltam, tartsatok majd is velem, iratkozz föl, lájkolj, nyomj egy kommentet, aztán majd jön a következő videó nem sokára.